ne fogjon senki könnyebben a húrok bemetéséhez. Nagy munkát vállal az magára, ki most kezébe landot vesz. Ha nem tudsz más, mint elvelolni a saját fájdalmat és örömet, nincsen rá szükség a világnak, és azért a szent fát férted. Előre hát mind, aki költő, a néppel tűzön vizen át. Átok rá, ki elhajítja kezéből a nép zászlaját. Átok rá, ki gyávaságból, vagy lomhasságból elmarad, hogy még a nép tűz, fárad, izzad, pihenjen ő árnyék alatt. Ha majd a bőség kosarából mind egyaránt lehet, ha majd a jónak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk. Mert itt van már a Kánaán. És addig nincs megnyugvás. Addig folyvás küszködni kell. Talán az élet munkáinkért nem fog fizetni semmivel. De a halál majd szemeinket szerint látsókkal zárja le. S virágkötéllel sejjen várnán, bocsátja a föld mélyébe. Yeah.
szép dolgozás. Ma mindenkinek ölni kell. De élni is mindenki akar. A halál senkit nem érdekel. Az élet is mindenkit zavar. Szélességünk is érünk. Zászlónk világgáló mondja, hogy akkor mennyit értünk égve, lobogva. Szabadságunk a halál. Hagyjuk el őrhelyeinket. Higgyünk magunkra talál, élni se könnyű. Igazságunk a fontos. Átok a megátkozókra, aki félelmet hordoz, ne vágyjon szóra. S ha vége van, akkor sincs vége. Havas szárnyon a számunkat télve, s testünk talán hanumán égve. Várunk mégis egy megérkezésre. Vége nincs, csak nekünk lesz vége. Hiába pusztunk, hiába érünk. Vége nincs, csak nekünk lesz vége. Sokadszor halunk meg, sokadszor élünk. Ha férfi vagy, légy férfi, s ne hitvány gyönge vár. Kit kény és kerek szerint lök a sors, idén, oda. Félénkem a sors, csak csapom. A bátraktól szalad, kik szembe szállnak vele. Azért ne hagyd magam. Voltam, vagyok, katona, egyszerű. Rongyos szívű sorsereknék. A bilincset szívelni tették. Szabadrapságunk eserű. Izzó, szomorú, gyötrelmes éjjel. Vagy lesz-e valamit elmondani? Virrat szemünkre újabb nappal? Vagy árnyékként futhatunk széjjel? A folytonos harc és események romoka nem engedi a vezéreknek időt, az ütközet egyes részleteit egybefoglalva felmutatni a nemzetnek, majd leszem nervesítő. Most csak annyit írok, hogy győztünk. Győztünk határozottan, tökéletesen, s hogy bőveit hűvezér előtt tisztelettel kell meghajolni minden hazafinak, mert nem hiszem, hogy a história példát mutasson fel, miként egy fővezér a vezérnek nagy kötelességeit, s a minden veszélyes ponton jelenlétet a rettenhetetlen közkatona kötelességében nagyon mértékben teljesíthette volna, mint Görgei a tegnapi napon. És tisztelettel kell meghajolni minden hazafinak a többi vezérek, s kell meghajolni az egész lelkesült hadsereget, melyről a szó teljes értelmében elmondhatom, hogy amire Rázon hajtan húzódott a hadseregét, azt a mieit végrehajt. Minden ember teljesíti kötelességét. Indul a hat! Mozart! Öt is szabad! Jól van! Szólna a szánk! Néha! Puska kiállt! Célra! Pákkat a szó! Rajta! Trüsszel a lom! Karra! Már fél! Nincsen! Sietek, jövök már közé. Uram, lehet, hogy meghalok!
Imádom gyalázatával is nemzetem.